Köszöntöm Önöket az Álláspontban! Ezen a héten is hasznos, közérdekű információkkal látjuk el nézőinket. A koronavírus helyzetre való tekintettel az elkövetkezendő időszakban videóhívások útján beszélgetünk szakértő vendégeinkkel. Ezúttal megtudhatják, hogy egy rákosmenti gimnázium, ami ráadásul minősített tehetséggondozó műhelyként is működik, hogyan oldja meg a világháló, illetve az online tér segítségével, hogy jelenleg nem rendezhet nagyobb eseményeket. Előtte azonban még azoknak a családoknak lesz érdemes velünk tartani, akiket érint a gyermekek pszichológiai ellátása, illetve fontolgatják ennek a lehetőségnek az igénybevételét. Rédei Zsuzsanna gyermekpszichológussal beszélgetek. Köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket ismét. Köszönöm a meghívást. Hogyan hatott a gyermekek pszichológiai ellátására a koronavírus helyzet az első hullám során, amikor még az online oktatási rend volt életben? Hogyan zajlottak a beszélgetések? Amikor online oktatás volt, akkor ezek a beszélgetések, foglalkozások szintén átolódtak az online térre. Tehát fizikálisan nem lehettünk jelen az oktatási intézményekben, úgyhogy a többsége az áttért az online formára. Megnehezítette a gyerekek pszichológiai kezelését az, hogy online kellett beszélgetni? Tulajdonképpen itt is azt tapasztaltuk, amit az életben olyan sokszor, hogy a gyerekek nagyon rugalmasak. És azáltal, hogy ez nem egy átlagos hétköznapi életnek egy furcsa hozománya volt, hanem tulajdonképpen minden így zajlott körülöttük, tehát a tanítás is így zajlott. Ezért már az, hogy a pszichológussal is Skype-on keresztül, bármilyen úton, módon, de hogy online térben folyt a beszélgetés, ez nem okozott nekik különösebb problémát. Most a második hullám során a gyermekpszichológusok egy része ismét online folytatja a beszélgetést a gyerekeket, tehát maradt ez a webes forma? Az oktatási intézményekben nem maradt. Tehát az iskolapszichológusok ugyanúgy személyesen találkoznak a gyerekekkel, mint ahogy a pedagógusok is személyesen tanítják a diákokat. Tehát, hogy az oktatási intézményekben ez ugyanúgy áttért vissza a személyes. Természetesen szájmaszkban dolgozunk, egymástól távolabb ülünk, azért az iskolákban nem óvodás gyerekekről van szó, akik igénylik még a testi kontaktust, beülnek az ember ölébe, belemásznak a személyes szféráinkba természetesen. Az iskolában azért már fegyelmezettebbek, nagyobbak, értik ennek az egésznek a lényegét, tehát a megfelelő intézkedések meghozatalával, de személyes térben történik a foglalkozás. Akkor ezek szerint rendben zajlik az iskolai keretek között és a magánrendeléseken is a gyermekeknek a pszichológiai ellátása. Hogyha egy szülő úgy gondolja, hogy erre van szükség, illetve egy ilyen lehetőséget szeretne igénybe venni, akkor először érdemes az iskolában érdeklődni, és utána magánjellegű rendelőket felkeresni? Természetesen, tehát azért első körben érdemes az iskolapszichológussal konzultálni, már csak azért is, mert az iskolapszichológusnak van egy olyan előnye, ami nekünk a magánrendelésben például nem adatik meg, az, hogy meg tudja figyelni a gyermeket a csoporton belüli működésében. Tehát be tud ülni az osztályba, hospitálni tud, látja nem csak az adott gyermeket, de az őt körülvevő közösséget, a pedagógusok felé irányuló kommunikációját. És egy iskolapszichológus nem csak a gyermeket tudja egy ilyen esetben megtámogatni, hanem meg tudja támogatni az őt tanító pedagógus, illetve az osztályban is el tud indítani mondjuk akár egy csoportfoglalkozást, érzékenyítő foglalkozásokat, tehát hogy sok dimenzióból meg tudja segíteni a gyermeket. Mind az online oktatás, mind a vírushelyzet összes többi belejárója erősen érinti a gyerekeket és a fiatalokat, a tinédzsereket. Milyen problémákat okozhatott mindez, milyen nehézségeket eredményezett a COVID a gyerekek és a tinédzserek számára? Mindenképpen le kell szögezni, hogy ezt az időszakot, ami azért jelenleg is zajlik, ezt nem tudtuk nyomtalanul a hátunk mögött hagyni. Tehát mind a felnőttek, mind a gyermekek ebben ilyen-olyan módon, ha nem is sérültek, de erős alkalmazkodást kívánt tőlük. És azért azt látjuk, hogy magát, hogyha a karantén helyzetet nézzük, akkor nagyon érdekes, hogy elég erőteljesen kétféle működésmód alakult ki a gyerekeknél. Az egyik
csoport azt vallja, hogy ez szuper jó volt, és alig várja, hogy még egyszer bezárják az iskolát, és online oktatásba tudjon átmenni. Azért ezt látjuk, hogy főleg a nagyobb gyerekekre jellemző, és azoknál a fiataloknál, akik amúgy is egy zárkózottabb, szorongóbb típusok, tehát hogy az a stressz, amit alapvetően nem is feltétlenül az iskola, hanem a közösségi élet, a közösségi lét, a közösségben való működésmód hozott számukra, hiszen ez nekik mondjuk nehezített, vagy nem megy olyan könnyedén, mint egy nagyon nyitott fiatalnak. Nekik ez egy nagy megkönnyebbülés volt. Persze mi szakemberek, szülők tudjuk, hogy ez hosszú távon nem jó. Nem jó, ha ebben a helyzetben marad, hiszen nem az a cél, hogy támogassuk ezt a fajta működési módot, de ebben ők jól érezték magukat. A másik része a gyerekeknek pedig nagyon szenvedett ettől. Vagy azért, mert picik és éhezik, szomjazzák a baráti kapcsolatokat. Egyszerűen nekik nagyon fontos az, hogy közösségben létezzenek, vagy pedig azok a fiatalok, akik egy nagyon nyitottak, extrovertált típusok, tehát fontos nekik, hogy folyamatos inger érje őket. Úgyhogy valahogy azt látjuk, hogy ez a két csoport rajzolódott ki. Örülök, hogy ezt említette, ugyanis még mielőtt tovább mennénk ebben a témában, egy rövid bejátszást láthatnak a nézőink, ugyanis mi is az utcán a Szóbeszéd című műsorunk keretében megkérdeztük a gyerekeket, hogy mit gondolnak, általános iskolás gyerekeket, mit gondolnak erről az online oktatás rendszerről. Ez akkor történt, amikor éppen a váltás következett be, tehát nem sokkal iskola kezdés előtt, úgyhogy volt is már tapasztalatuk erről, de tudták már, hogy most már személyesen visszatérhetnek az iskolapadba, úgyhogy ezt fogjuk most megnézni, és ez pont önt fogja igazolni, hiszen valamelyik gyermek élvezte az online oktatást, és valamelyik pedig már nagyon várta, hogy visszatérhessen az iskolába. Mit szólsz hozzá, hogy most már visszamehetsz az iskolapadba, és nem digitális oktatás lesz, hanem személyesen rendes oktatási rendszerbe visszatértek? Hát az a helyzet, hogy nekem tetszett egy kicsit a digitális oktatás, mert igazából én még negyedikes voltam, most már ötödikben, és hogy így gyorsan kész voltam a leckével, és így el tudtam menni bringázni velem. Tehát akkor itt tudtatok a barátokkal több időt tölteni. Igen. Igen. És neked mi a véleményed? A digitális oktatás volt a jobb, vagy azért örülsz, hogy visszamehetsz szeptembertől? Annak örülök, hogy visszamegyek, mert én nem szerettem azt, hogy digitális oktatásban voltunk, mert a szülők, anyukámék is, amikor tanultunk, egyre idegesebbek lettek azért, mert nekik kellett megcsinálni a dolgokat. És örülök, hogy most visszamehetek, mert a barátokkal is többet találkozunk, meg ilyenek. Meg ugye most vagyunk ötödikben, és most kicsit izgulok, hogy milyen lesz. Tehát félsz, hogy így a digitális oktatás után picit nehezebb lesz visszaszokni? Igen, mert most így nehéz lesz visszaszokni, hogy ugye a digitális oktatásban bármikor felkeltünk, és utána majd később megcsináltuk, most meg majd vissza kell ülni a padba. A vírushelyzetben számos iskolánál tapasztalható volt még az első hullám során az online oktatásban, hogy a gyerekek informatikai tudása elképesztően hasznos volt és jól jött, sőt, sok esetben segítettek a tanároknak és pedagógusoknak a tantervek elkészítésében, a tartalmak feltöltésében, a plusztár helyet biztosítottak akár, és számos problémát maguk a diákok oldottak meg. Igen, ez így van, ezt tapasztaltuk, és hogy ilyenkor nagyon jó azt látni, hogy tulajdonképpen attól, mert egy gyerek, attól még nem biztos, hogy nem kompetens bizonyos dolgokban, és most itt ékes bizonyítéket láttuk annak, hogy nemhogy kompetensek, de kompetensebbek is tudnak lenni, mint mi felnőttek, és én azt gondolom, hogy az lenne a jó, és ezt szerencsére sok pedagógustól látjuk, hogy ezt a fajta tudásukat a gyerekeknek a nem online oktatásban is nagyon erőteljesen ki lehet használni. Most már azt gondolom kevésbé félünk ezektől a kütyüktől, eszközöktől, a technika ördögétől, és hogyha ezt bevezetjük a személyes oktatásba is, akkor azt gondolom, hogy a mai kor gyermekét is sokkal könnyebben be tudjuk vonni a tanulás örömeibe. És ugye ez is mutatja azt, hogy a gyerekek és az iskolások, illetve tinédzserkorú fiatalok mennyire rugalmasak és alkalmazkodóak tudnak lenni. Így van, tanulhatunk tőlük sok esetben.
Mennyire fontos a pedagógusok szerepe, hiszen most, hogy visszamentek a gyerekek az iskolába, ők tudják olyan irányba terelni őket, hogy ne legyen plusz problémaforrás a vírus, például ne legyen kiközösítés emiatt. Azt kell, hogy mondjam, hogy erről nagyon keveset beszélünk, pedig nagyon fontos. Nagyon sokat beszélünk arról, hogy milyen hatása volt a karantén, milyen hatása van a vírus, stb. Az érzelmi életünkre. És nagyon keveset beszélünk arról, hogy itt eltelt egy nagyon hosszú idő. Tehát, hogy közel fél év, vagy hát tulajdonképpen fél év szinte eltelt, és a gyerekeknek újra be kellett állni egy olyan rendszerbe, ami nem a megszokott régi rendszer, hanem egy új szabályokkal, sokkal fegyelmezettebb magatartást követelő rendszer. És ebben azt látjuk, hogy nem helyezünk elég hangsúlyt erre. Nem, egyrészt a pedagógusoknak nincs is nagyon idejük arra, hogy a gyerekeket tulajdonképpen így átemeljék, és megsegítsék ezt a fajta átmenetet, feldolgozzák mondjuk azokat az eseményeket, amik érték a gyerekeket, például, hogy ki hogyan élte meg akár a karantént, akár a nyári szünetet, tehát hogy hiszen egy csomó lemaradást be kell pótolni, azt gondolom, hogy nagyon gördülékenyen működött az online oktatás, de hát azért mindannyian tudjuk, nem lehetett ugyanabban a minőségben tanítani. Tehát, hogy most itt meg kell nézni, szagolni, látni azt, hogy a gyerek valójában hol tart, és akinél van lemaradás, azt nagyon meg kell segíteni, és nincs erre idő, hogy ezzel foglalkozzunk. Pedig nagyon-nagyon fontos lenne. És fontos lenne az, hogy egy teljesen új rendszerbe érkeztek a gyerekek, ahol jelen van a vírus, és jelen van a félelem, és jelen van a szorongás. Nem csak a gyerekekben, nem csak a szülőkben, hanem a pedagógusokban is. És azt látom sokszor, ez egy nagyon rossz konstelláció, mert ezek a szorongások összeadódnak, és megint hol csapódnak le? Sajnos a gyerekeken. Ugyebár a szülők szerepe az elsődleges otthon, hogyan próbáljuk megértetni a gyerekekkel, hogy mi a megfelelő hozzáállás az ilyen helyzetben az iskolatársaikhoz, az élethelyzeteikhez, hiszen a szülőknek, ahogy ön is mondta, is új ez a helyzet, és nehéz nem. Igen, a szülők nagy hangsúlyt fektetnek arra nagyon okosan, hogy megtanítsák a gyerekeket arra, hogy nem ölelgetjük annyira már egymást, nem esszük meg az egymás uzsonnáját, ebédjét, a szájmaszk használat, stb. Kézfertőtlenítés. És azt gondolom, hogy ebben egészen kiképeződtünk, és egészen profik vagyunk már, és a gyerekek nagyon jól alkalmazkodnak ehhez, és azt pedig nem tanítjuk meg, hogy igen, de emellé nem kell félnünk. Tehát nem kell félnünk, és nem kell rettegnünk. És nagyon sok szülőben azt látom, hogy olyan erős ez a szorongás, ami persze részben érthető, de azért mérlegelnünk kell felnőtt módra, hogy ebből mennyi az, ami átadható a gyermek részére. És azt látom, hogy a gyerekek egymás felé is sok esetben bizalmatlanok, sok esetben bántóak, és nagyon rossz azt látni, hogy egyre többször tapasztaljuk az iskolákban, hogy mondjuk egy fertőzött gyermek igen erős kiközösítésben részesül, nem csak a gyerekek, és tegyük hozzá, hogy ha a gyerek kiközösít egy osztálytársát, az legtöbb esetben nem önmagából fakad, hanem otthonról hozza ezt a szemléletet, vagy nehogy Isten a pedagógus is ráerősít, és sokszor hallunk olyan mondatot, ami a pedagógusok szájából is elhangzik, hogy például azért lett fertőzött, ez egy pont egy tegnapi beszélgetésnél hangzott el, egy kisfiúval kapcsolatban, hogy az osztálytársa azért lett fertőzött, mert azt mondta a tanítónéni, hogy az anyukája felelőtlen volt. Én értem a pedagógusok szorongását. Azt gondolom, hogy borzasztó kevés figyelmet kapnak ők most, pedig azt gondolom, hogy az egészségügyi dolgozók mellett a legnagyobb munkát ők végzik, és a legnagyobb kiszolgáltatott helyzetben ők vannak, de azt gondolom, hogy erről igenis kellene érzékenyíteni a pedagógusokat, beszélgetést lefolytatni, és ez azt gondolom talán az iskolavezetés feladata lenne, hogy teret adni annak, hogy egy picit tudjanak ventilálni, ki tudják adni a szorongásaikat, fölhívni a figyelmüket arra, hogy mekkora károkat tudnak tenni egy-egy ilyen mondattal, és megsegíteni őket abban, hogy hogyan lehet kezelni egy ilyen helyzetet, amikor mondjuk az osztályban valaki fertőzött lesz.
Zsuzsanna, köszönöm szépen, hogy itt volt velünk, még ha csak virtuálisan is, és eredményes munkát kívánok a gyerekekkel és fiatalokkal a továbbiakban is, önnek is és a munkatársainak is. Köszönjük szépen! A Rákosmenti Balassi Bálint 8 év folyamos gimnázium a koronavírus helyzetben igyekszik kihasználni az online tér adta lehetőségeket. Továbbra is folyamatosan részt vesznek tudományos, illetve művészeti pályázatokon, illetve kisfilmeken mutatják be többek között zenei tehetségeik tudását. Erről láthatnak most egy rövid összefoglalót, utána pedig Farkas György igazgatóval beszélgetünk. Farkas Györggyel, a Rákosmenti Balassi Bálint 8 év folyamos gimnázium igazgatójával beszélgetek. Köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket. Én köszönöm a meghívást, és köszöntöm a kedves nézőket. A koronavírus helyzet óriási terhet rótt az oktatásra és az oktatási intézményekre sajnos, azonban bizonyos iskolák nagyon jól ki tudják használni továbbra is a világháló adta lehetőségeket, ez igaz a 17. kerületi Balassi gimnáziumra is. Úgy tudom, hogy a gimnázium az idei évben megrendezett volna egy országos konferenciát, ami egy 200-300 fős rendezvény lett volna, ez a vírushelyzet miatt azonban elmaradt, de a tehetséggondozó társaság egy online felületen, egy Facebook oldalon megosztja azokat a tartalmakat, amik témaként felmerültek volna a konferencián. Ebben a Facebook csoportban hogyan vett részt ideig a Balassi gimnázium? A Magyar Tehetséggondozó Társasággal most már lassan 30 éve nagyon jó kapcsolatunk van, és ez a társaság minden évben az ország valamelyik pontján szervez egy tehetséggondozó konferenciát. Ez az idei, szeptemberi lett volna 31. konferencia, amit a Vigyázó Művelődési Házban tartottunk volna meg, és valóban elkezdődtek az előkészítő munkálatok, körülbelül 300 résztvevőre számítottunk volna, de sajnos közbeszólt a vírusnak, a járványnak a második hulláma, ezért fájó szívvel, de augusztus végén el kellett napolnunk a konferenciát. Egészen pontosan arról van szó, hogy 2021. szeptemberében fogjuk megtartani, amit most arra terveztünk, de hát addig is, hogy az egy év azért nagyon sok idő, nem maradjunk konferencia nélkül, megtartottuk az első online konferenciáját ennek a társaságnak. Ez most szeptember végén volt, közel 100 érdeklődő résztvevő hallgatta végig, nézte végig a konferencia előadásait, és ezeket felvételről lehet látni a Magyar Tehetséggondozó Társaság Facebook oldalán, ami egyébként egy nagyon friss oldal, most indult nemrégiben,
illetve a MaTehetsz-nek, a Magyar Tehetséggondozó Szervezetek Egyesületének, Szövetségének a honlapján is megtalálható ez, tehetség.hu, és ott az online konferencia minden előadását meg lehet nézni, meg lehet hallgatni. Az iskola hogyan kapcsolódott be konkrétan a diákjaink keresztül, illetve a pedagógusaink keresztül, tehát milyen tartalmat osztottak meg ezen a területen, ami a Balassi Gimnáziumhoz köthető? Egyelőre a gimnázium honlapjára visz egy link, illetve volt szerencsém egy közel fél órás előadásban ismertetni a Balassi Bálint 8 évfolyamos gimnáziumban zajló tehetséggondozó programot. Az előadásnak az volt a címe, hogy globális lehetőségek, helyi megoldások, egy komplex tehetséggondozó program anatómiája, egy jó hosszú barokkos cím, de a lényeg benne van. Hiszen a globális lehetőségeket mi úgy tekintjük, hogy hál' Istennek 2008 óta már kormányzati szinten, parlament által elfogadott nemzeti tehetséggondozó stratégia működik. Erre nagyon sok országos és helyi szerveződés épült rá. A konferencia előadói között megtalálhatjuk például dr. Balog László professzor urat, aki a Magyar Tehetséggondozó Társaságnak az elnöke. Ezen kívül az előadók között szerepelt Bajor Péter, ennek a bizonyos MaTehetsz-nek az ügyvezető elnöke. És hát ők is bemutatták azt, hogy mennyi minden történt az utóbbi közel három évtizedben a magyar tehetséggondozás területén. Nagyon hosszú lenne mindent elmondani, de néhány fontos dolgot hadd emeljek ki, hiszen a nemzetközi európai szintéren létezik az úgynevezett ECSA, azaz az Európai Tehetségtársaság. Ez azért nagyon érdekes, mert ennek a társaságnak az utóbbi 8 évben, 2x4 éves ciklusban professzor Csermely Péter volt az elnöke, a híres magyar biokémikus és egyben hálózatkutató is. Most tavaly járt le a mandátuma, és miután harmadszor nem lehet újra választani egy ugyanazon elnököt, ezért így elköszönt az elnöki tisztségtől, de Csermely professzor szívügyének tekinti a magyar tehetséggondozást. A másik fontos társaság, a 31. éve működő Magyar Tehetséggondozó Társaság, amelynek ugye Balog professzor úr az elnöke azóta is, és hát gyakorlatilag ők azok, akik elsőként a rendszerváltozást követően a zászlajukra tűzték a tehetséggondozás fontosságát. És a harmadik, a MaTehetsz, amelyik kormányzati segítséggel is, meg a parlament által megszavazott költségvetési keret felhasználásával a magyar tehetségügyre áldoz nagyon sok pénzt. Tehát itt százmilliókban vagy milliárdokban lehet mérni az éves költségvetését a magyar tehetséggondozásnak. Na hát így áll össze nagyjából az az országos keret, amiben hál' Istennek a Balassi Bálint 8 évfolyamos gimnázium is részt tud venni. Amint említettem, mi tagjai vagyunk a Tehetséggondozó Társaságnak, olyan szinten, hogy most már az elnökségnek is tagja lehetek, és hát így talán nagyobb rálátásom van mind arra a munkára, ami tehetséggondozás ügyben Magyarországon jelenleg is folyik. Ha fölvillanthatok néhány ilyen programot, ugye a Magyar Tehetségügy egyik nagyon fontos intézménye a Nemzeti Tehetségprogram. A Nemzeti Tehetségprogramra kormányzati pénzeket szánnak, a személyi jövedelemadó 1%-át föl lehet ajánlani, minden állampolgár felajánlhatja a tehetséggondozásra, és ezekből az összegekből olyan értékes programokat tudnak finanszírozni, mint az NTP, a Nemzeti Tehetségprogram pályázatok. A pályázatokon való részvétel szintén folyamatos az intézményüknél, és úgy tudom, hogy nemrégiben sikerült nyerni egy helyi önkormányzati pályázaton, egy környezetvédelmi pályázaton is. Itt mi volt a feladat, és milyen pályázati anyaggal sikerült nyerni, illetve jelenleg milyen pályázati anyagokon dolgoznak a diákok és a pedagógusok? Az előbb említett előadásomnak a címéből kiindulva, itt a globális lehetőségeket próbáljuk megragadni. Ezek a globális lehetőségek ugye a különféle szervezetek által kiírt pályázatok. Tipikusan ezeket ugye tehetséggondozásra, hasonló célokra írja ki a pályázatnak a kezelője. Elég sok pályázatban vagyunk érdekeltek ebben a tanévben is. Az egyik, ami nagyon kedves számunkra,
a Rákosmentő önkormányzata által meghirdetett környezetvédelmi pályázat. Itt ezen civilek, magánszemélyek, de intézmények, iskolák is indulhattak. Mi is úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk, és sikeres pályázatot beadunk. Nyertünk is több mint 400 ezer forintot, és ezt az összeget az ökoiskola fogja felhasználni. Ugye nálunk van egy nagyon jól működő ökoiskolai program, a kertet, madárbarát kertét tettük, és most ezt kiegészítve egy növénytani tanösvényt szeretnénk létrehozni itt a kertben, ismertető táblákkal, újabb fák, illetve növények elültetésével. Úgyhogy megvannak a tervek, most már megvan hozzá a nyertes pályázat is, más nincsen hátra, el kell költsük még ebben az évben a megnyert 400 ezer forintot. És ugye már további pályázatokon is folyamatosan dolgozik az intézmény. Természetesen. Az említett Nemzeti Tehetségprogram keretén belül a tavalyi tanévben kettő pályázaton sikerült nyernünk. Az egyik pályázat a művészeti nevelést, a rajzszakkört tudja támogatni eszközökkel, mentortanárok óradíjával, illetve a szakköri tanulóknak a háromnapos kirándulást is finanszírozza teljes egészében ez a pályázat. A másik ilyen pályázatunk, szintén NTP-s, az pedig a műszaki tudományok, illetve a matematika iránt érdeklődő diákok számára nyújt értékes segítséget. Ezek a nyertes pályázatok. Amiket pedig beadtunk, de még elbírálás alatt vannak, tovább folytatnánk a művészeti jellegű pályázatunkat, egy újabb 1 millió forintot igényeltünk, illetve most idén egy komplex biológia, kémia, fizika, matematika, tehát egy természettudományos pályázatot adtunk be, hiszen ilyen tehetséges gyerekeink is vannak, akiknek nagyon hasznos lenne, hogyha megnyernénk azt a bizonyos 1,5 millió forintot. És van egy harmadik, az út a tudományhoz, ahol pedig az ifjú csillagászaink kapnának értékes támogatást 750 ezer forint keretben, keretösszegben. Ennek az elbírálása közeljövőben esedékes, úgyhogy bízunk benne, hogy sikeres lesz mind a három most beadott pályázat. Én is remélem, és ha már a tehetséges diákoknál tartunk, akkor említsük meg azt a videót is, ami nemrégiben készült a zenei tehetségeiről a Balassi Gimnáziumnak, egy csengely külső és egy zongora előadásról készült egy rövid videóanyag, amit online meg lehetett tekinteni, illetve nem tudom, hogy még meg lehet-e valamilyen felületen, mondjuk az iskola honnak nem tekinteni. Így van, és ugye akiket a Rákosmentő Televízió forgatócsoport segítségével rögzítettünk, nagyon értékes művészi előadásokat, ezeket lehet látni az online konferencia anyagában is, úgyhogy ezúttal is köszönjük a Rákosmentő Televíziónak a segítséget. Terveznek-e a továbbiakban is készíteni ilyen videókat? Milyen volt a fogadtatás ezeknek a tartalmak? A visszajelzésekből arra következtetésre jutunk, hogy sikeres volt, tehát nagyon jó fogadtatásban részesültek ezek a produkciók, és hát ezen fölbuzdulva természetesen tervezünk még hasonló anyagokat készíteni, annál is inkább, mert a vírushelyzet az eddig megszokott rendünket egy picit fölborítja, úgyhogy novemberben nem tudjuk a hagyományos nyílt napunkat, és az érdeklődő kis negyedikes diákok szüleinek a tájékoztatást megadni. Ehelyett online próbálunk valamiféle kapcsolatot fölvenni a leendő szülőkkel, úgyhogy lesz egy kis filmünk, ami az iskolát mutatja be, az lesz a nyílt nap pótlása, illetve online fogjuk majd a szülők számára a tájékoztatást is megadni. Úgyhogy ez a mostani vírushelyzet, bár nagyon rossz, tehát senki nem kívánja, hogy sokáig tartson, de az iskolákat arra kényszeríti és arra készteti, hogy a digitális megoldásokat is megtalálják. Hát remélem, hogy ha bár ebben az évben még biztosan nem rendezhet nagyobb eseményeket a gimnáziumban, azért az online felületeken és a világháló segítségével továbbra is tudják tartani a kapcsolatot szakmailag is, illetve a családokkal is, és be tudják mutatni a tehetséges diákjaikat. Köszönöm szépen, hogy itt volt velünk, ha csak ilyen virtuális formában is, és sikeres munkát, illetve sikeres pályázati anyagokat kívánok Önöknek a jövőben is, hogy ezek elkészüljenek és sikeresek. Köszönjük szépen, és köszönöm a kívást. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, tartsanak velünk jövő hét pénteken is, amikor ismét hasznos és közérdekű információkkal jelentkezünk majd itt az Álláspontban. Viszontlátásra!